Úgyis jó. Múlt héten gyűlötte fel a szenzációs megmozduláson. Gabán lett Gabi. Megyek egy kicsit a padról, visszajövök. Jó van. Fordíts! Az igen. Teljes merre jártál meg? Ha hol itt, hol ott, hol se itt, se ott. Össze-vissza. Azt hittem, hogy nélküled nem nyit ki a TS. Megyek, bemondom, ruhatár hol van? Azt mondja, olyan nincs. Van, csak még nincs kész. Nincs kész? Egymás hegyén áll. Nem szintház ez bazd. Ja. Miért nem jöttél fóló? Jogos. Kész van, csak hogy pont elég volt Csájmi. szépszámmal minden. Meg építőanyaggal. Jó lett volna, nem? Berakni oda. Szar a minőség már. Nem férne rá. Még mozgatom meg! Aha. Elgarogották. Hogy valaki nem felből a piszoáról. Nyugi! Mit kapkod? Tudod, az az igazság, hogy hiába úgyítják fel a régi vendégek. Ja, jogos. Aki már azelőtt is mellé húgyozott, mielőtt még az nem volt kész. Nagy jegybevétel. Box vagy? Mi? Box volt? Nem szokott venni. Szoktak szemtelenkedni. Az a világ lejár. Majd én mondom ennek a fasznak, hogy Mert ki merne belét kötni, nem? Annak már. Azt a kurva, hallod? Erre. Egy fél idő is elég lesz. Addig lerendezzük be, az meg úgy vetött. Gyerünk, Gali, megvan! Na, Tomikó. Apuro! Ez az, Gali, nem baj! Nem volt, szép volt, Romu! Ez a Tomi van. Ott vagy! Puro. Puro egy közelít. Ez az nagyszerű! Középre valaki! Középre! Jó egészséges! Ennyi, Puro? Föl! Nem megy ki. Most már kimegy. Dobás! Gyerünk, maradj! Nem. Jöhetsz följebb nyugodtan! Alázat. Szedjük a fejed! Holnap állítólag esni fog a hó. Jó országban nem. Gyerünk, de makál ele! Gyerünk, Maki! Eri! Hello, bal, hello! Előtte a Tomi! Kész! Nem fújt, menjünk merre oda! Álljunk már, csak a fújt! Vedd meg! Vedd meg! Így levelte volna simán. Hely! Dániel. A seggem vége. Aj. Nyugodtan, Gali! Jó, Tomika! Hogy jön az Azi, hagyjon, gyere följön, gyere följön! Mákkal előtt közelít. Gyere vissza! Gyere, Gali! Ide. Maradjon. Mögötted!
De Pityú, ez a ötös gyerek Pityú. Ez a szőkített hajó. Pedig majdnem azt lehet. Nem volt ez fény. 3 pálcika. Ajjaj. Ide jön neked. Miért nem fejeltél bele betölteni? Adj egyet! Azért szurkolótáborról is lesznek fotók. Lóri közé! Lóri! Éljünk a játékkal a Gábor. Ész! Sárga! Olá, Ész János! volt te! Itt is van, Gabi, itt is van vezérszurkoló. Faszkalap! Mindenhol van, csak beringeni. Nem bírtam ilyen hangosan. Ezt töröld le, Cimbi, bazd meg! Gyerünk, ura! Most tedd meg! Új! Nem futjátok le az élet. Mondja nekem előszabály. Meg Puróról vágunk ilyen videót. Igen. Ez milyen csár volt, gyere! Les! Nem volt ez. Carlos! Hey! Vitte a véret. Lehet. Ez föl lett lökve, azt tuti? Göröngyös a pálya. Gyere befele! Gyere ki! 16! Halljam a hangot, Zoki! Én laposan, Peti! Új, még jól nem találtál bad. Kész! 11-es! Szép volt, Sanyi! Makelele. Nem nézte, hogy 16 Furóizomból. Nem, mondjuk majdnem eltalálta őt. Úgyhogy megkocogtak fel izét rajta. Sípcsontvédő. Jó. Jó volt, Furó. Tété! 93. percben volt. Az meg. Hallod, kint lettünk volna, az meg, szét lebontatom a stadot. Azok a retkesek, bazd meg, románok nem sokat focizni. Azt még így is bűnköl egy 2-2-1. Hallod, nem volt esélyük az meg az első félidőben arra, hogy voltunk. Azt szokta kettőt adni. És kettő. Na jó, de ebből egyik les volt. Tegyük hozzá. Teljesen mindegy van. Teljesen mindegy, gól volt. Jó, de Nekünk meg volt az meg 5 zicserünk, amit nem rúgtunk be. Ja, A Szalai egyedül a megjelent a Szalait, meccsen. a Szalait lehoztam a félidőbe a geci. Hallod, a 5 Szalainak méterről ott üres volt kapuba, bazd meg öt- mellé feje. 5 méterről az meg, a 5 Akkor az méteres milyen körzetben csatár senki van? nem volt, az meg úgy elfeli labdát, mellé 3 méterrel az meg. 16 méterről visszagurítják neki a labdát, guruló labdát az meg, és nem találja el a kaput. Elrúgja mellé 2 méterrel. Bundesligában ellövi az összes puskaforát. De azt mondd meg, Nem hogy rúgott gólt, bazd meg fél éve, meg hogy rúghatott ez 12 gólt az, amikor nem találja el a kaput 5 méterrel. Kijött neki a VP. Én csak elviszi egy komolyabb csapat, amire ők cikkezgetnek, hogy mi lesz. Mind a két gól előtt figyelünk. Teljesen mindegy, Fali bácsi, nem a bíró. Na gyerünk, Pura! Hogy rúgni kellett volna, 5 volt a Bazd meg. Hát a második az egy kabaré volt. Varga Józsi beáll, az meg 16 mellett a labdát, király még a gólvonal. Hova akarta, az meg izé. Lefedezni neki a tudás. Tudjunk meg egy picit, nyugi! Az mekkora játék? Ennyit tudott annak. Utána meg ott izétek, meg szabálytalankodtak, a legfőbb, hogy ki kellett csinálni. Fordulj meg! Oké.
világ helyére nincs már valaki, nem? 600 éves bazd. Szürke mackó. Azt mondom el, bazd meg azt, hogy védelmi. Ez kablán buzinak. Ott van az a vörös gyerek. Sérült és akkor most így nem akarok védeni. Menjél! Fordulj meg vele! Úgy! És jó dobok, mert csak sérült volt, most jó, és azért. Hol vagy? Jó van, gyere, figyellek, aztán oda megyek a... Akkor könnyoltunk a Újpest stadionból? Gyere Makelele! Megtették 16-ról, gyere. Az nem megy ki! Itt volna magát dobni, bazd. Hirdető tábla összetörtök vélékére mögötte. Jogi rajta voltam. Rajta. Igen, Zsati, nagyon jó! És még kék dob, kék! Így van. Hey! Hát hozzáért, bazd meg! De fasz! Lácsika! Válogatottat amúgy csak úgy írják a nemzeti sporton, hogy a szerethető. Nagy esszel. Szerethető válogatott. Hey! Sárgalap te! Töröközni kapunk 3-at, hogy románok is kapnak. Halt a kurván. Gyere már a pénzpályára! Komba! Hogy szedtek ki onnan, amikor van? Erik 3 csel, bazd, azt elveszik. Gyerek mindenre számított, csak lőtt passzal, nem? Csarankó! Milyen meccset nézed? Milyen meccset nézed? Dávid védte ki? Dávid védes? Várjál, megnézem a lassítást. Beleér. Ez lesz a művész neve. Én úgy láttam, hogy beleér. Gyerünk, Mapura! Már lefutják. Lökés, bazd meg, elsüt. Szöglet. Így van. Lökést nem kellene lefújni, te! egy fotó. Basszopó! Ura, menj befejelni! Milyen meccset nézzétek, gyerekek? Kukucska fog fejelni. Ó, bazd meg. Mondom, hogy inkább menj be. Kokó, hát az még ennyire se fogja beadni. Azon ezt nem bírom. Sokan vagyunk egymás urottan! De nem elegen! Én nem jöttök ilyen! Profilkép Feri. Neked is van. Profilkép neked is. Az szar. A templomba járós izéruhám. Ja tényleg most te Ikaruszot. Hát az volt. 5 méter! Te fasz! Sárgalap, berúgta a labdát, te! Én nem azt neki sárgát! Pozitív diszkrimináció. Más a pip. Egy kesztyűt adjatok már, lefagy a kezem. Hozzád miért rúgod el? Mit csináltok? 3.
Sanyi, a vendég. De a Carlos is tudod, hogy Szóljatok neki, hogy rosszul áll hátul, mert most éppen másik irányba támadunk. Az jó lesz. Miért nem rúgja el a gyerek? Azt meg Tomi elhagyod a labdát. Gyere Makelele! Gyere Ákos! Megdicsértető! Elmentek a titkák. szabadrugás passz. Nem kelletek egyen vele, négy egyen. Nem kelletek. Hagytad ide a sapkádat. Nem beszélek csúnyán. Nagyon melegen. Gyerekek, kipattanóra figyelj! Úgyis erős éjszakában. Most a gondjaim. Gyerekek, egy úr, figyeljétek. Mikor mentél haza? Azt meg kapus! Nézzék, nem hiszem el, bazd meg! Gyerekek, csak nézzük! Nem befele lehet szarni. Van dőgol! Nem úgy semmi, Józsi megy, ez kalap, kaki! Miki? Tanulmányozza. Fog tőlünk gólt. Amúgy hát leírva nem voltak. Akkor, mert hogy az a Berszeli csatár az idén nem fog gólt rúgni, azt szerencsés. Az úgy van bizonyíték! Izé bemelegünk, és akkor a meccs előtt. Egy Laurának! Hoppá! Hoppá! Hoppácska! Nevés! Gyere! Támadunk, bazd meg! Állatok! Vannak-e nálatok állatok? Beszorítják az ellenőket. Nem te voltál? Ez így elhúztuk fel. Nem? Kell valami? Nem? Nem nézd, hogy akkor sem beszélj. Hát figyelj! Hogyha nem akarod, akkor hozzá! Ba, az ennyire nem sötét. De kicsit sötétebb pedig. Most nem nyílt ki? Löki! Aj, Makelele milyen... Makelele, te fasz! Beleverek a pérba, nem mozog! Mit csinálunk, úristen? Előre játszunk, előre játszunk! Előre! Jó, nem csak. Mindenki a sátra! Nem magyarázzál! Aj, kuró! Az nem tudom. Megállapodott, hogy hagyja, hogy elvigyék! Mozogjál! Zsazé, De nem tudom. Ott a sugár teljes. Figyelj oda, gyere, figyelj! Keresd rendért! Sokan vagytok egymáshoz! vagy mi a faszom, Gali? Ujjajjaj! Haver. Veszélyes játék!
Nem laknám meg. Az a forrásban érzem meg, hogy itt ma gól lesz, bazd meg. Igen. Zazi? Vidd előre! Mit csinálni? Nem fogunk, mert hogy a boxos le fog róla fordulni, azt tudjuk. Figyelj meg! Vagy nagy gól lesz, vagy csak Dávidot, csak Dávidot. Csak Dávidot figyelj. Hátra. Csak olyan is nézett. Ez meg fog köszönni neki. Szóval férje, fel fog. 2,5-ig az egész most talán. Tibi húzódjon be kapu mögé onnan. Ezért is úsznia kellett volna. Hiányzott egy 5 méter. Gabennék hol mennek amúgy? Kocsmába? Úgy jön a amerikai fociból már túl, hogy ott a vonalon... Szóval itt szidom a játékosokat, ha megnézik, akkor hallani fogják. Hát leveszed a hangot. Szégyelő? Nem megérünk. Jaj, de hova cselezünk, hova cselezünk? De örülnék egy pontnak, gyerekek. Most tűnt fel, hogy Zoli pont. De hol van? Tudod, mikor nyertünk utoljára? 8. fordulóban. Pont 10 fordulóval ezelőtt. Még adnál a találni? Kész! Az meg, hogy csinálsz. Hozom bal. Mindenhol csak a bal szerencsét hozod. Indítsd meg az Zolikát! Hadd mozogjon! Lehet, hogy ez kioltja egymást. A 13-asba játszott, hogy kioltja egymást. Bal szerencsét. Vagy megduplázza. Zolikám, apukám! Oj, Roli, akkor a csel volt. Csel volt. Már csak most számok van. Micsoda? Már csak most számok. Én is váltsak. 10-esre? Még a szaram meg. De szar. Szép volt Tamás. Jó beadott. Öcsének rázd meg a kezét, hazament. És most a jó oldalon van, tudod, ahol nincs bőle. Én nem dohányzok. Mi lenne, hogyha még jelen? Hát jól lett gyújtva, gyerek. Essel Cseli, álltak már. Gyújtva se telik? 0-0-át aláírni. Láthatatlanul. Carlos! Hova? Gyere Makelele! Az át lehet engedni a pálya. Nem tudom, hogy Itt a széle! Nézd, ez olyan, hogy ez például futópálya. Életében soha senki nem futott rá. Menjél, oda, küldjel! Épül Tamás. Ismétlen, ez nem a göröngyös része a pályának. Az a baj, a kifi, ez nagyon korán kijött. Nem is volt benne. Ez ilyen félkifi volt csak. Egy best of videót összevágunk. Best of museum. Best of Szilveszteri összeállítás, ilyen legnagyobb akik. Daniel Virág skills. Papír, messzebb labdával érít. YouTube-ra felrakod. Már elviszik őt. Hol sincs a izé. Elviszik őt Siófokra. Pitéből. Egerbe elviszik őt. Hello, Deka. Na gyerünk, Tomika! Hát miért fújod vissza, te fasz? Szabálykönyvet betartja. 25. perc. Mennyi ment el? 25. 25? Aha. Örökké valóság nekünk. Még fel tudod menni? Azért már ide. Aha. Ilyen minőségben, ja. Mennyiben a felrakó? Nem tudom, most van 667 megánál. De úgy lesz, hogy éjszaka felrakom. Töltse föl, mert reggelre fölmegy. Ez a rugd és fuss. Van belőle fuss utána, van mind a két csapat. Angol focit játszik. Nem jó a gépem, erről felrakom. 65 megás nettel, csak fölmegy gyorsan. Oka van belőle. Nagyon sok volt tudod. Ez olyan, hogy
Végén még elvitt. Ezzel megcsinálom a játékosot. Na, Zoltán. Fordult, mint a kamion, gyere. De rólni. Aput fotózott? Aput fotózott Tifira? És igen. Ez olyan, mint kérdeztem, hogy miért azt mondod isteni. Eszembe jutott utána, hogy próbáltam. Nem darálnak be minket. Anyád kapna egy halat, meg nincs. Gyerünk Makelele! Menjél Makelele! Sanyi! Jaj, de szép Makelele! Jaj, de gyönyörű Makelele! Gyerünk ma ki! Na! Puro! Hogy 10-esből vagy, bassz. Essetek el, Ezt gyerekek! is felvesszük. Nem fog befújni. Nem kell ez a túl komplikáció, gyerekek, nem kell ez a túl komplikáció, ha ez nem jó, csináltok rendesen. Jaj, Puro! Ez nem Puro volt. Hogy de jó! Meg volt Puro! Megörökítettem Puro! Nagyon figyeljetek, meg túlkapunk róla. Figyelj! Túlvariáljunk, gyerekek. Wow! Ez profilkép. Borító. Azt mondja, mutatja, hogy így adta haza. Ez az, hogy lábbal adta haza. Figyelj! Ne sarkálj! Gyerünk, gyerekek! Ott a Gali! De nagy! Házd ki a szélére! Játszol! Ez a hülye gyerek is játszik, nézd, ott föntről csak a kéket látta. Most Dávid is éledje. Mondjuk már van egy dolog. Mekkorát jött ez a buzikavús? Azt a faszom. Találd el jó labdát, találd el Puro jó első gólja lett labdát. volna a Berényi színekbe. Kurva élet itt neki. Igen? Egyet, kettőt? Igen. És Puro eddig nem fért be a kezdő. Először kezdő. Hát mert lefagyott. Lefogyott? Tényleg? Nem is látszik. Ha nem bazok tényleg. Ezt a meccset meg lehet nyerni, faszom. Itt lenne Bogdán, meg lehetne nyerni ezt a meccset. Igen? Nem tudom. Kicsoda? Addo. Az ki az Addo? Pusztai? Na, Olá János. Új, de jó, ez lövés volt? Cseri, bazd meg! Hosszú lesz, nem érja. Kirúgás, helyes, Pori. Na, neki kéne sárgalapot adni, rázumolok. Sárgalap. Dávid, keres engem a labdákkal, Dávid. Dávid! Azt a kurva. Itt védett Dávid. Kommentálatot is hallod? Kommentáljam? Jó van. Stefán T. Antal. De akkor kéne izé. Most bajba vagyunk, de... Névsor a játékosokról. Akkor nem tudod, hogy hívják őket? Hát a sápjakat nem is velem. Óbrácsef, ott van a nevükről, hogy jövő hát. Az a nevük? Ilyen családi vállalkozás? Vezeték néve. Mondjuk akkor milyen kis az Borsőzeri? De... Zoli nem volt le semmi. Csak Makalele. De minek fut korán? Már most több helyzetünk volt, mint Románban. Akkor egy sem volt, most már egy volt. Állom Maradona. Ráizomolok egyet. Majd rá, 10-esre. Ez a meccset is megy.
5 védőt megforgat. Hát ezt nem hiszem el. Egyik én a kabátot is, mutasd meg. Kész. Nem fáz a lószájú. 31. perc. Ez a legkisebb mondja. De jó, ez a kis szellőnek. De hát... Vitorla vártnak, ez is álló. Gyerekek, ez a válla. Ez izom. Szálltál télen, vagy Figyelj rá, ide, ezért fiam, de téged van. Gabi, kesztyűt odaadod majd? Oké, az a dolog, hogy te voltál. Kesztyűt odaadod majd, mert lefagyok. kesztyűmet? Aha. Nem bírom mozgatni a kezeimet. Olá János. Szerelt szépen. Elkezdtem. Egyszerűen van meg. Azt hittem vakantúrás. Mikál. Időjárás, nem érdekel. Csak idét? De csak azért. Most? Nem most, nem arról van szó. Nem most. 32. perc. Hány mágás? Végé vagy mit tudom én. Még néhány mágás. Hát hány mágás? Ja, idő elmaradt, idő elmaradt. 860. Valamennyi. Gyere már Kelele! Fussál! Aj, már Kelele. Úristen! Aj, Maka. Lele. Állj elém! Badd meg! Ura! Jó volt, Zoli! Ura, vidd el már! Elszoktam. Ura, megcsinálom. Közép, üres, közép! Volt! Ugye a Pura? De vagy a sztár, igen! Borsos belény 11! Ja, meccs ember eddig, Pura. Él a lehetőséggel. Kapu elé, kapu elé. De nagy legyen Ákos, mert az nagy kép lesz. Hogy elrugod Ákos. Vedd le Gali mellel! Ó, bassz meg. Nem meg senki rá. Miért nem mentek? Jó volt a beadás. Nagyon. Addó. Ákos a szélen. Szél, szél! Alapot! Sárga lap, helyes! Vedd fel a Pura! Én vettem. Pura, ne állítsd ki magad, mert nem te leszel a meccs legjobbja. Pura, lőd el! Pura! Pura, lőd el! Tűzd rá! Lehet te leszel. Pura, ha te lövöd, akkor nem tudod. Pura, menj már, akkor menj be! Még 10 perc, gyerünk gyerekek! Pura! Ott a kukucska fejére próbáld oda rakni. Gól! Hú, bazd meg! Nem bazd meg! Nyugodjál már le! Ez szép lenne. Dulu sokat néz a sport egyébként. Milyen jó van? Mondom. Mondom, eddig ő a meccs embere. Pura. Eddig? Eddig még ő a meccs embere. Fényképezzék a Nyomd a gombot. Hogy bírod, hogy lefagy a kezedben? Már lefagyott. Már lefagyott. Ujjam. Hogy kell közelíteni? Ja, itt ez. Aztán... Belásárolni.
Tomi, te vállaltad? Vállaltam, ja. Gabi odaadja a kesztyűjét már. Nagy... Virág Viktor! Menjél már maga lele! Ferike! Ferike! Figyeljetek, mit csináltok! Jobbak vagyunk, mint az ellenfél. Ilyen még nem volt idén. Olá, János. Gyerünk, Zoli! Gyerünk, Ákos! Gyerünk, Zoli! Gyönyörű! Zoli, lőd be, lőd! Les. Les volt. A Makelele ide közeli. Makelele. Lassabban mennek a percek, jobban lefagy a kezem. Jön a hó. Ez milyen edzői utás volt, hogy Purat áttették arra a szélre. 0-0 van. Nem jó! Puro! Hát... Nem jó! Lefogyott tényleg? Mennyit fogyott? Nem lát. Mennyit fogyott? 10 biztos. Jó focista lett belőle. De jó lett. Ne tegye vissza vízig a főpályán. Ezt mondtam, nem elég Nem volt, ez nem volt les, bazd meg! Ez nem volt les! Az mióta les te? nem fut, bazd meg. Most... Nem volt a gyerek. Hát te hülye vagy. Vonalba voltam, nem volt les. Belaugyozok a távba! Hé! Azt neked fáj, te hülye fasz! Összerúgtak, ja. Helyes. Gyerünk, Maki! Ocsi, gyerünk, Ocsi! Gyere, Puro! Gyerünk, Tomika, baszd meg! Hazaadás! Hazaadás! Így van! Közvetett szabadrugás onnan. Ezt le kell gurítani, az a baj. Spari! Spari! Ez a gyengeség! Ez a gyengeség! Nem lesz jó, gyerekek. Nekünk lenne szólni kapámnak állítólag. Gurít le! Torfal közel van! A vonalra állnak be, nincs! Hát épp, bejön! A 9 méter ott van, hogy a gólvonalon belül. Ura, lője! Hey! Te Spari! Fogd már vissza! Oj! Most sem Puro! Ez az van! Gyerünk, Maki! Előbbindultak el! Meg... Lecsét, hogy elhúztad a cipkát! Szép volt! Akkor azt a sor előbbindult el! Lefagy a kezem. 5 perc még van. Nem. Nem láttam. Ott egy kutya. Mellettem, te vagy. Szóval,
Tényleg ott volt. Lefagyom. Józsi bácsi nem tett a Lokitól, mire jön oda? Oda viszont oda. Loki, keresőbe. Ki oldalra? Hoj, Peti! Akkor jól van, gyerekek, majd lesz valami. Ne hagyj oda senkinek, elvettük Helyes, helyes, Bori. Na még 4 perc. Megyünk mind a hasonló gyerekek. Erre a Márkorról akarok egy képet csinálni. Ki van? Mondd meg, de csinálok a jövőről egy képet. Aki az űrről. Hey! Meglegyen, mondjuk meg... Lőttem Puro ballal! Ez az! Ez az Puro! Kézzel ütötte Veszpari! Fiam, szaladj be azzal a... Annak Puro! Puro, szappa! Gól! Spari nem volt kész! A kezéről pattant be! Te fasz! Ekkora marhát az alapvonalról kapufát rúg, bazd meg a Álljál vonalba, te pöcs! Elad Puro, ne állj le! Puro, figyelj már! kezéről pattant. Meg kell próbálni. Először kell. Gyerekek! Csinálta úgy. Föl, minden föl van, ugye. Ilyen fanbasztenes volt Puro. Bazd meg, hajnom. Tudnak, ember kapuka volt. Forrong, bazd meg. Megvan Puro, nem baj. 2 perc, gyerekek, figyeljünk. Most senki nem hallotta, van csak videóban. Gól, gól. Még 2 perc van hátra. Hú. Nem baj. Így van! Ez kellett! Elveszed, Edi! Mi volt? Lerúgták. Edit lerúgták. Nem volt, Sántó szerintem. Puro, keményebben! Ez az Peti! Menjél, hatalele, menjél! Nem baj, gyerekek, nem baj. Még 1 perc. Már nézi az órát a Spori. Ő sem nagyon akar hosszabbítani. 60 a síp, már le fogja fújni. Szia! Mizu! Fogja őt hátulról, bazd meg, ezt nem látod, te? Még meccsen. Az igen. Puro, menj utána! Fújjuk le, Spori, fújjuk le. Mi? Gyerünk Maki, gyere Maki. Keményen Maki. Úgy de gyönyörű Maklele. Az első főtség játszottam nagyon fej a lábban. Az az Puro! Nem baj. Oda föl kéne téged rakni, Toni. Hát jobb lenne. Hogy jobban fújna a szél. De legalább jobb lenne a kép is. Meg kell masszírozni a lábamat. Ferinek a faszát. Lejárt a rendes játékidő. Imi meg küld neked egy képet, azt mondtam. Imi meg küld neked egy képet majd. Magamról. Spari, lekét! Mesztelen képet magáról. Jó? Na, majd beszélünk, mert kurva hideg van. Nincs ott, bazd meg! Nem tudod meglőni 10 méterről!